Üdvözöllek a Csütörtöki ítélet új részében. Ez a sorozat arról szól, hogy véleményt mondok a játékokról, nem kritikusként, nem reklámarcként, hanem játékosként. Itt nincsen mellébeszélés, csak őszinte vélemények olyan játékokról, amelyekbe sok-sok órát beleöltem. Utána pedig elmondom, hogy mit is kaptam. A mai rész témája pedig a csatorna zászlóshajója, a Cities Skylines 2. Kétségtelen, hogy az első rész, a CS1 hatalmas siker volt. Nem csak, hogy letaszította a trónjáról a SimCity-t, de a folyamatos fejlesztéseknek köszönhetően az utóbbi évtized talán legjobb városépítős játékát kaphattuk a kezünkbe. Nem is csoda hát, ha a folytatástól sokan azt remélték, hogy új szintre tudja majd emelni a városépítő játékok műfaját. Több mint másfél évvel a játék megjelenése után azonban nehezebb úgy tenni, mintha minden rendben lenne a Cities Skylines 2-vel. Az adatok jól mutatják, hogy a rajongók kezdeti lelkesedése alábbhagyott. Ma még mindig kevesebben játszanak a CS2-vel, mint az előddel, és a nagy reménységnek a Steamen is csak a vegyes értékelésig sikerült felkapaszkodnia. A mostani csütörtöki ítéletben tehát megnézzük a 7 okot, ami miatt szerintem a Cities Skylines 2 még nem sikeres. Vágjunk is bele, és ha tetszik a tartalom, akkor kérlek, dobj egy feliratkozást is a csatornára. Az első indok, ami miatt a Cities Skylines 2 nem sikeres, az, hogy túl korán félkészen jelent meg. Sajnos a Cities Skylines 2 már a megjelenéskor bajba került, bár a játékot már 2021 óta kvázi teljes titokban fejlesztették, azonban egy technikailag befejezetlen játékot kaptunk. Többek között a hatalmas marketing miatt is a megjelenésekor több mint 100 000-en kattantak rá a gémre, amely azonban az optimalizálatlanság, a bugok és a teljesítménygondok miatt hamar visszaesett. Sőt, rengetegen refundolták is a játékot. Persze, a Paradox nem szereti az Early Access kiadásokat, nyilván azért, mert akkor nem lehetett volna 50 eurót elkérni a játékért, a kiterjesztett változatért pedig 90 eurót kellett leszurkolni, itt azonban szerencsésebb lett volna egy ilyen verziót kitolni, hiszen a letisztult, végiggondolt élmény helyett így valójában csak egy félkész játékot kaptunk. Következő indokom a játék meredek tanulási görbéje, vagyis nehéz tanulni, a játékmenet alapvetően nem barátságos a kezdőkhöz. A Cities Skylines 2 az elődhöz képest komplexebb rendszereket vezetett be, de elfelejtette azokat elmagyarázni. Persze a fanatikus rajongók, mint például én is, végignézték az összes 2023 nyarán kijött tutorial és dev diary videókat, amikből azért többé-kevésbé képbe lehetett jönni a változásokról. Magában a játékban levő tutorialban azonban a fokozatos bevezetés hiányzik, így simán elveszíti az új játékosokat. Aki nem játszott az első résszel, az igencsak magára hagyatva érezheti magát. Bonyolultabbá vált az energetikai rendszerek, valamint az ipar működése is, sőt riasztó, hogyha több órányi játék után sem sikerül egyensúlyba hozni a költségvetést. A különböző nehézségi fokozatok csak megkésve kerültek be a játékba, pedig a készítőknek fel kellett volna ismerni, hogy többek között a nagy hype miatt is, a felhasználók a CS2-vel sokkal kevésbé lesznek türelmesek, mint az előddel. Akkor ugyanis a CS1 még csak egy lehetőségnek számított, a CS2-t pedig már az előző rész sikeréből kiindulva a felhasználók ígéretnek tekintették. A helyenként logikátlanná vált működés, illetve az új szabályrendszerek bevezetése és folyton változtatása pedig a már meglevő játékosokat is elfáraszthatták. Kétségtelen, hogy sok mindenben a CS2 egyszerűsödött is az elődhöz képest. Nagyon jó dolog például, hogy nem kell állandóan áram- és vízvezetékeket húzkodni, vagy hogy szépen lehet párhuzamos utakat, illetve rádszerkezetű úthálózatot építeni. Csak hogy a fejlesztők szemmel láthatólag több olyan dologra fordítottak hatalmas erőforrásokat, amire egészen egyszerűen nem kellett volna ennyi időt és munkát áldozni, hiszen így pontosan azokra a funkciókra nem maradt idők, amik pedig a játékélményhez járultak volna hozzá.
Két jellegzetes, kb. Tökéletesen felesleges fejlesztés szerintem, amit jóval egyszerűbben is meg lehetett volna oldani. Egyik a kinematikus kamera túlgondolása és túltervezése. A CS1 rendszere teljesen jól működött, be kellett volna látni a készítőknek, hogy nem vagyunk sem fotósok, sem grafikusok, a játékosok többségének pedig esze ágába sincsen rögzíteni, ahogyan játszik. Szóval érthetetlen, hogy ezt miért kellett ennyire túlgondolni. A másik pedig a saját Paradox műhely. Teljesen szükségtelen volt lecserélni a már jól működő és bejáratott Steam rendszert, ugyanis a hulladéktartalmak valószínűleg itt is megjelennek, ráadásul a műhely indulása is bajos volt, ami miatt aztán újból csak magyarázkodni lehetett. Azt az időt, energiát és pénzt tehát, amit ezek fejlesztésére fordítottak, lehetett volna talán a közlekedés, a zónázás, vagyis összességében a játékélmény fejlesztésére fordítani. Mi az, ami megmenthetne egy gyengén indult játékot? Nos, ezek lennének a kiegészítő tartalmak, a különböző Content Creator packek, illetve a DLC-k. Ha nagyon karcsú volt az indulás, már pedig a CS2 esetében sajnos ez a helyzet, akkor főként a free contentekkel lehetne visszacsábítani a játékosokat. Ez alapvetően most már működik, hiszen a Paradox, mivel nem akarta elveszíteni a szerelem gyerekét, a Cities Skylines 2-t, ezért igaz, hogy megkésve elkezdte megkérdezni a húsvér játékosokat is arról, hogy mit lehetne javítani a játékban, és úgy tűnik, hogy többé-kevésbé hallgatott is rájuk. Az ugyanis, hogy fizetett modderekkel elkezdünk tesztelni egy városépítőt, nem igazán fog valós tükröt adni a játékról. Részint azért, mert ők általában már tapasztalt városépítők, no pláne várostervezők, így valószínűleg fel sem tűnnek nekik olyan dolgok, amik az úgynevezett laikusoknak problémát okoznak. Részint pedig azért, mert ha fizetnek érte, akkor nyilván nem fogom megmondani, ha a játéknak valamely funkciója egy fostalicskával egyenértékű. Magam mai napig elképett figyelem, hogyha bármilyen új frissítés kijön a CS2-höz, az a különböző ilyen moddereknél mindig az eddigi legjobb, a soha nem volt még ilyen jó, illetve kedvenc kifejezésem a Game Changer megnevezéseket kapja. A valóság azonban egészen más. A valóság az, hogy az ingyen tartalmak között valóban vannak jól használhatók, mint például a kisméretű parkok, az új parkolóházak, és főként és elsősorban a Region Packs-es tartalmak. De a fejlesztési irányokat valahogy nagyon nem jól érzik a készítők, amelyek különösen a fizetett tartalmaknál jönnek ki. Persze szépek a mediterrán épületek, és a kínai boltok is jól tudják boostolni a várost. Ezek a kiegészítők azonban mind csak a rétegműfajt képviselik. Márpedig a játéknak most az lenne a feladata, hogy minél több embert hódítson vissza. Az első résznél ezt még teljesen jól érezték, a Mass Transit és a Park Life kiegészítőkkel. Szerintem valami hasonló irányba kellene itt is elvinni a játék fejlesztési irányát, hogy újra a régi fényében ragyoghasson a Cities Skylines név. Igen, tudom, és mindannyian tudjuk, hogy 2025-öt érünk, ezért tisztában vagyunk vele, hogy ma már a gamergépeknek komoly követelményeik vannak. De a Cities Skylines 2 gépigényei azért már a megjelenésekor is sokaknál kiütötte a biztosítékot. Az induláskor alacsony beállításokkal pedig a játék egészen egyszerűen ronda volt, ezen nincsen mit szépíteni. Magam elég sok pénzért fejlesztettem a PC-met, hogy normálisan elfusson a játék, de bizony nagyobb városoknál még így is szokott köhögni a masina, és nem vagyok lölő, csak nagyon fanatikus. Azóta ugyan többször optimalizálták, a grafikája is szebb lett, sokaknak azonban még mindig nehezen megugorható a játékgépigénye. Nem is beszélve, hogy volt már rá példa, hogy játék közben kifagyott, nem töltöttek be rendesen a Region Packs-es épületek, vagy akár hosszú percekig homokórázott, mire elő tudta hozni a Paradox műhelyt. Egy szóval ez nem az építs meg álmaid városát vízió megvalósulása, hiszen ez csak akkor működhetne jól, ha az emberek képesek lennének normálisan és gigszerek nélkül futtatni a játékot. Roadmap? Na, az a játékban nincsen. Pontosabban tudjuk, hogy jön majd a Bridges and Ports DLC, ezt éppen most halasztották el, ha jól számolom, negyedszerre, ami már azért belőlem is kihozott néhány kevéssé irodalmi kifejezést. Egyszerűen érthetetlen, hogy egy ekkora cég, ahol pénz, paripa, fegyver, minden adott,
hogy egy azaz kiemelkedően jó játékot csinálhasson, mit bénázik 2 éve egyetlen egy DLC megjelenésével, ami még nem is lesz game changer, még ha akik szeretnék a paradoxot jól felszopkodni, ezt is fogják állítani. Onnantól kezdve viszont néma csend és hullaszag, hogy végül is milyen irányba is szeretnék fejleszteni a játékot. Legyen több közlekedés, fejlettebb parkok, netán jobb egészségügy. Persze, tudom én, iparági titok, de azért halkan megkérdezném, létezik a Cities Skylines szériának jelen pillanatban igazi kihívója? Lényegében nem, hiszen a SimCity sorozat sajnos már halott. A jelenlegi kihívók pedig, sokszoros idézőjel, között van ugyan egy High-Rise City-nk, illetve van egy fejlesztés alatt álló City State Metropolis játék is. Ezek azonban olyan kis cégek, a City State az konkrétan egyszemélyes vállalkozás, hogy azért lássuk be, nem csak jóval kevesebb erőforrással, hanem kevesebb tapasztalattal is rendelkeznek, szóval még ha tudnánk is, hogy mondjuk a CS2 bővíteni szeretné a közlekedési lehetőségeket a jövőben, akkor se hiszem, hogy meg tudnák előzni. Nem látjuk tehát, hogy milyen irányba tervezik fejleszteni a Cities Skylines 2-t, az ingyenes frissítések pedig viszonylag ritkák, kb. 3 havonta jelennek meg, de legalább megjelennek. A különböző utolsó pillanatban bejelentett, fejlesztésekbe csomagolt halasztások pedig rombolják a megmaradt játékosok bizalmát, illetve türelmetlenséget is szülnek. Nem csoda, ha a játékosok emiatt úgy érzik, hogy még a kontrollcsoportban való megkérdezés ellenére is egyre kevésbé számít a véleményük. Végezetül pedig nézzünk egy igazi forró krumplit, ami komolyan aláásta a játék tekintélyét, ez pedig a konzolos elérés hiánya. Bár megrögzött PC-sként, ez nekem alapvetően irreleváns, de azért át tudom érezni, hogy sokan szeretnék, ha végre ezen a platformon is elérhető lenne a CS2. Nem csak azért, mert a Cities Skylines első része is elérhető volt konzolon, és sok játékos ott is szerette meg, hanem azért is, mert ma már a konzolon, Xboxon való elérhetőség alapkövetelménynek számít. További probléma, hogy a konzolos elérhetőségről semmilyen pontos dátumot nem tudnak mutatni a fejlesztők. Persze, magyarázkodásokat állandóan olvashatunk, hogy ez mennyire nehezen megy, de itt megint visszautalnék a pénzparipa fegyverre. Lényegében ezzel a lépésükkel egy egész játékos tábort zártak ki, ami nem csak a bevételkiesés szempontjából problémás, de visszahathat a közösségi aktivitásra, illetve a játékra irányuló figyelemre is. 2023. március 6-a. A nap, amikor bejelentették a Cities Skylines 2 megjelenését. Ambiciózus projektnek indult, látszik, hogy rengeteg munka van benne, és az is, hogy még mindig nincsen teljesen kész. Megjegyezve, hogy a játékok jelentős része, amit azon a 2023-as ParadoxConon bejelentettek, vagy megbukott, vagy soha el sem készült. Persze, én szeretem, imádom ezt a játékot, és be kell vallanom, egyre jobban játszható is. Nem véletlen, hogy a csatornámon már több mint 70 Cities Skylines 2 tartalom található, és ha valami szent és sérthetetlen az Andrews City Life Gamingen, az a hétfő 18 óra Cities Skylines 2, a jelenben és a jövőben is. Szomorú azonban azt kimondani, de ma a jelenlegi formában a Cities Skylines 2 az említett okok miatt még nem váltotta be azon elvárásokat, amelyeket a játékosok többsége egy modern városépítő játékkal szemben támasztana. Talán pár év és több DLC múlva egy teljesen más játék lesz, és az is lehet, hogy akkora eléri, illetve meghaladja a Cities Skylines 1 szintjét is. De azért lássuk be, hogy addig még mélyen a zsebünkbe kell nyúlni, hogy egy olyan élvezetes és változatos játékot kaphassunk, mint a nagy előd. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, kérlek írd meg kommentben, hogy neked melyek a legnagyobb problémáid a játékkal, vagy éppen azt, hogy miért szereted. Ha pedig érdekelnek a hasonló őszinte vélemények a különböző gazdasági, stratégiai vagy városépítő játékokról, akkor iratkozz fel a csatornára. Jövő héten újabb csütörtöki ítélettel folytatjuk. Legyen szép napod és jó játékot!